Beszéljünk most először akkor arról, hogy a kelet-ukrajnai régió az tulajdonképpen hogy is került ebbe a helyzetbe, amiben most van, hogy egy orosz lakosságú területről beszélünk, hogyan lett ő egyáltalán orosz lakosságú terület, miért maradt el ennyire szociálisan ez a térség, és hát miért van mind a mai napig ennyire kommunista nosztalgia ezeken a területeken, mert hát az van, amikor Novorusszia kikiáltása, vagy valamelyik népköztársaság kikiáltása, már nem tudom pontosan, az konkrétan egy Lenin szobor alatt történt meg. És lengtek a vörös zászlók is, a szovjet zászlók is. Mi ennek az oka? Itt ha az ukrán szemszögből nézzük, akiknek a szovjet zászló nem túl sok jót adott, ha csak a holodomorra gondolunk, vagy az ukrán identitás elnyomására, és a többi, és a többi. Akkor az ő részükről pedig az érthető, hogy a kelet-ukrajnai oroszok kommunista nosztalgiája, nem ok nélkül ébreszt bennük ellentétet. Ahogyan ugye az ukránok körében, és főleg ugye a nyugat-ukrajnai szélsőségesek körében pedig van azért bőven nem csak banderista nosztalgia, de náci nosztalgia is. És ez értelemszerűen ez se tetszik ám mindenkinek Ukrajnában. De ez két nagyon szélsőséges irány, és azért hangsúlyozom, hogy nem minden kelet-ukrajnai orosz kommunista, és nem minden ukránnak van horog-keresztes nosztalgiája, de egyébként banderista nosztalgiája sem. Hogy mi a banderizmus, arra rá fogunk térni még. Ezt a kelet-ukrajnai régiót Donbassnak is szokták nevezni. Maga ez a szó a Donetszki szénmedence kifejezést jelenti, hogy ez a Donetsz folyóra utal, ahol ugyebár ezeknek a szénmezőknek a nagy része volt. Tehát ez egy ipari vidék volt. Lett. Mert nem volt mindig ipari vidék, és nem csak ipari vidék, és itt is jönni fog nekünk egy fontos téma, hogy mindamellett, hogy ez a kelet-ukrajnai rész igencsak iparosodott, nem ok nélkül, tehát a szénbányák miatt értelemszerűen, megmaradt a klasszikus ukrajnai paraszti társadalom is, ami nagyon erős bázis volt, hiszen az ukrajnai búzamezők azok égetően fontosak voltak már az orosz cári időben is. Tulajdonképpen egy európai éléskosárról beszélünk, amit az első világháborúban a németek is nagyon jól tudtak. És nem ok nélkül akarták mindenáron annyira megszerezni ezt a térséget. 1918 első hónapjaiban megköttetett a kenyérbéke. Aztán ugye a Brest-Litovsk különbékében tulajdonképpen ratifikálva lett, hogy Ukrajna az német, mondjuk úgy akkor, hogy központi hatalom érdekszférájába kerül. Ekkor mint egy független, de azért mégiscsak báb Ukrajna jött létre, aminek a történetére szintén rá fogok térni, de akik esetleg nézték már a Habsburg Vilmosról, Vasil Vishnyevanyiról szóló 3 részes trilógia videómat, azok tudhatják, hogy itt mi a történet, és ez egyébként egy nagyon-nagyon fontos epizódja Ukrajna létrejöttének, és az első ukrán állam mi voltának. Történelmileg ez a donbassi régió történelmi határ volt tulajdonképpen a zaporozsei kozákok és a doni kozákok között. Ez is egy nagyon lényeges pont. Két kozák népnek volt a határa, és azt lehet mondani, bár ugye itt történészek sora van, aki pro és kontrázik, hogy a zaporozsei kozákok tulajdonképpen elsősorban ukrán kultúrkörből kerültek ki. Annyi viszont tény, hogy a zaporozsei szics, a zaporozsei kozák mi volt, az 20. századra újjá lett élesztve, inkább úgy mondanám, hogy újjá lett élesztve, az akkori nemzeti identitásba bele lett építve újonnan. Viszont nagyon fontos, hogy a zaporozsei kozákság volt az egyetlen olyan kozákság, amelyik alapvetőleg nem orosz kultúrkörből került ki. A doni viszont igen, viszont csak hogy félreértés ne essék, kozákok. Ők kozákok voltak elsősorban, és csak másodszorban voltak bármi nemű keleti szláv. Ez a kozákságnak a lényege, hogy meg annyi többféle népből állnak össze. Tehát a zaporozsei kozákok között sem csak ukránok voltak, hanem oroszok is, sőt, tehát az oroszok által írt történetírás az mai napig azt hangoztatja, hogy a zaporozsei kozákok valójában túlnyomó többségben oroszokból kerülhettek ki. Nyilván az ukrán történetírás ugye ennek az ellentétjét mondja, de a doni kozákoknál is ugyanez volt, hogy akár kaukázusi népek is lehettek egyébként közöttük, teljesen mindegy volt. A kozákokat az életmód, a stílusuk, az életstílusuk, a harci modoruk választotta el, például a kokáért mondjuk az oroszoktól. No meg a szabadság. A szabadság szeretete egy hihetetlenül fontos motívum volt. Bármelyik kozákot, ha nézzük, legyen az a kubáni, a doni,
lehet az akár az amúri kozákok, teljesen mindegy, az egy nagyon fontos motívum. Azt azért érdemes megegyeznem, hogy tulajdonképpen a kozákok demokratikusabban is működtek mindig, mint mondjuk Oroszország, vagy az orosz birodalom. Tulajdonképpen az orosz cároknak korlátlan hatalma volt. Ha ő egy személyben eldöntött valamit, akkor az akár úgy is lehetett. Nyilván megvoltak mindezeknek a dolgoknak a következményei, és hát ezt második Miklós cárral is kapcsolatban is nagyon jól tudjuk. Kozákokat, akár a donniakat, akár a zaporozséiket ezzel ellentétben egy kör vezette, amelynek több neves kozák vezető is a része volt. És ők közösen döntötték el azt, hogy most éppen háború lesz-e, vagy éppen béke lesz-e, és a többi, és a többi. Tehát ezzel csak arra akarok kitérni, hogy a kozákokat nagyon-nagyon sok minden választja el attól, hogy mondjuk őket egyértelműen orosznak lehessen nevezni, vagy akár a zaporozséik esetében ukránnak. Minden esetre még egyszer hangsúlyozom, a zaporozséi kozákok azok, akik a leginkább közel állnak az ukrán identitáshoz, tekintve ugye, hogy a zaporozsjei Szics az a mai Ukrajna egy részén terült el. De hát, hogyha a zaporozsjei kozákokról beszélünk, akkor a 17. századról van szó. Aki esetleg ismeri a Tűzzel Vassal című regényt, vagy filmet, akkor azoknak nyilván ismerős lesz ez a zaporozsjei történet. Ahogy egyébként mondjuk az is hozzá tartozik, és még mindig a 17. századról van szó, hogy ezt a Donbassi régiót egyébként nem csak tisztán a zaporozsjei kozákok lakták, hanem a doni kozákok is. Viszont, hogy úgy mondjam, centralizáltabb ellenőrzés alá a térség, vagy a térségnek egy része az a zaporozsjei kozákok által került. A zaporozsjei kozákok harcoltak egyébként a krími tatárokkal, a törökökkel, és hát ugye a Tűzzel Vassal című nagyszerű regényből, filmből ugye ismeretes a Lengyel-Litván Unió elleni harcuk is, de a szövetségeseik is hát ennek fejében gyakorta változtak. Végül aztán az orosz szövetség mellett foglaltak állást, ennek ugye nagyon nagy oka volt, hát egyrészt a nyelv is, de ami ekkor, 17. századról beszélünk, főként igencsak fontos volt az maga a vallás. Ugye mind a kettő ortodox volt. Majd aztán az zaporozsjei kozákok autonómiával, de az orosz birodalom, orosz cárságnak a része lettek, és szépen fokozatosan a 18. század végére ezt az autonómiájukat megszüntették. Ez nem zajlott le harcmentesen, és nem zajlott le békésen. Ugye hát itt a 18. század elején az északi háború idején például okáért a svédek mellé álltak a zaporozsjai kozákok az oroszok ellenében, de hát ettől függetlenül azt Nagy Péter cár leverte a kozákoknak a lázadását, és hát ugye végül második Nagy Katalin cárnő alatt lett teljesen megszüntetve az autonómia, az önállóság, az életmódjuk. Tehát igazániból beolvasztották őket Nagy Oroszországba, és hát a zaporozsjai kozákoknak az életmódja az a doni vagy éppen a kubáni kozákokkal ellentétben az szinte hogy eltűnt. És hát amikor az oroszokhoz került például Donbass régiója is, akkor kapta a Novorusszia nevet, ez a terület, ami ugye a zaporozsjai kozákok, valamint ugye a krími tatárok területéből került hozzájuk. Novorusszia, ugye ez egy ismerő szó, most Novorussziának hívják a Donbassi és Luhanszki két szakadár köztársaságot így együttesen. Ugye 2015 környékén nevezték, hangoztatták inkább így, amikor még a felkelők úgy gondolták, hogy tovább tudnak majd menni nyugatra, és tényleg azt a ő általuk elképzelt teljes Novorussziát meg tudják szerezni. No hát ez úgy változott, hogy a kelet-ukrajnai felkelőket inkább visszafele, tehát az orosz felé szorították, és most, tehát ezekben a napokban sikerül újra bevenniük azokat a városokat, amiket az elmúlt 7 évben elvesztettek. Viszont ugyebár az orosz cárság ideje alatt kezdődött meg ugye az iparosodása ennek a régiónak. Ekkor kezdték el használni a már előbb kifejtett Donbass nevet a régióra, és hát ugye ezáltal értelemszerűen munkahely teremtődött, rengeteg lehetőség, népesség nő, nagy részben pedig betelepülésekkel. És a betelepülőknek a túlnyomó többsége az orosz volt. És hát például a föld nélkül maradt parasztokat, orosz parasztokat szerte az egész birodalomból ide vonzotta ez a terület. Viszont van egy nagyon fontos dolog, hogy a városi polgárság, a városi munkásság az túlnyomó többségben orosz, és a vidéki paraszti társadalom, népesség, az pedig túlnyomó többségben ukrán. No és ez a későbbiekben lesz az egyik legfontosabb ellentét.
És Donbasszal kapcsolatban a történetünk Isten igazándiból már csak 1917-ben lesz érdekesebb, amikor is a februári forradalom következtében, ez még nem ugyebár a lenini, hanem a februári forradalom, amikor is itt ugye a Kerenszky féle orosz ideiglenes kormányról van szó, cári időkben lévő itteni orosz kormányzóságot felváltja ugye a Kerenszky féle demokratikus ukrán központi tanács. Tehát ez az ukrán központi tanács, ameddig Kerenszky volt, addig Oroszország mellett voltak, Oroszországban igazándiból, és utána, hogy jött az októberi bolsevik hatalomátvétel, jött a lenini történet, igencsak bajba voltak, hogy mit évők legyenek. Donbasz térségére a polgárháború első hónapjaiban, tehát 1917 novemberétől számítjuk, ugyebár rátették a kezüket a bolsevikok, az itteni továbbá a dél- és északkeleti, tehát a példának okáért az odesszai szovjet köztársaság, vagy ugyebár a Donetszki szovjet köztársaság viszonylag stabil erőt tudott mutatni, legalábbis az akkor fiatal és Kerenszky nélkül magára maradt ukrán központi tanács vezette Ukrajnával szemben, majd aztán mikor ez az Ukrajna a központi hatalmak mellé szegődött, február 18-án a németek és az osztrák-magyar monarchia csapatai egy igen nagy offenzívát indítanak, és nem csak Ukrajnát foglalják el, de Fehér Oroszország felé is nagy támadásba lendülnek. Donbasz térségét nagyjából április végén, május elején tudták stabilizálni az ukrán csapatok, és persze mellettük ugyebár a központi hatalmak csapatai. Ami megnehezítette itt a dolgukat, az Nyesztor-Machno anarchista paraszti bázisú hadserege, a fekete hadsereg volt. Tudni kell róluk, hogy ők Donbasz térségében egészen a polgárháború végéig egy nagyon meghatározó erő voltak, de ahogy említettem, parasztságra építettek, és a fegyveresük is elsősorban az ottani kelet-ukrajnai paraszti réteg voltak. Donetszk és Luhanszkban megmaradtak a munkás tanácsok, de fogalmazzunk úgy, hogy amikor Machno erős volt a térségben, hát nekik se volt más választásuk, és természetesen Machno mellett álltak. De hát ugye Machnoék hol szövetségben voltak a bolsevikokkal, hol nem, ez is meg annyi összetűzéshez, csatározáshoz vezetett a térségben, pláne ugyebár azután, hogy a központi hatalmak elvesztették az első világháborút, és az akkor már ukrán hetmanátus, Skoropadsky féle hetmanság. Ukrajnában ugyanis április 29-én német háttérrel hatalomra került ez a Skoropadsky nevezetű hetman, aki lényegében centralizálta Ukrajnát, és az első Ukrajna az ő idejében nyilvánvalóan német és osztrák-magyar megszállással, támogatottsággal, de ebben a polgárháborús időben az ő keze alatt volt legnagyobb Ukrajna. Ha a mai Ukrajnához viszonyítunk, akkor Nyugat-Ukrajna térsége volt az egyedül, ami nem volt az akkori Ukrajna kezén, hiszen az még a osztrák-magyar monarchia területe volt, de a későbbiekben Ukrajna folyamatosan csak zsugorodott és zsugorodott. Ez ugye az első világháborús német bukás után következett be. December 19-én Ukrajnában újabb hatalomátvétel történik. Skoropadsky hetman ellen egy lázadás tör ki, aminek hatására a Simon Petliura atamánféle direktórium kerül Ukrajna vezetőségének élére, és ez az Ukrajna rengeteg ellenséggel, vörösökkel, orosz-fehérekkel, Machno-féle anarchistákkal, de akár a Grigorjev, akár az Ataman-Zeleni féle zöldekkel, no meg persze nyugatról a lengyelekkel néztek szembe, de például okáért a románokkal is. Donbasz térsége tulajdonképpen egy háborús harci zóna volt 1919 folyamán, mind az orosz fehérek, mind az orosz vörösök és mind Machno fekete anarchistái között. És noha 1919 május végére stabilizálják helyzetüket itt az orosz fehérek, 1919 decemberére, mikor is ugye a nagy fehér offenzíva Moszkva alatt visszaverődött a vörösök a bolsevikok által, 1919 decemberére újra vörös kézre kerül Donetszk. Csend azonban 1920 és 1921-ben sem volt a régióban, hiszen a Machno-féle anarchista sereg hol intenzívebben, hol kevésbé intenzívebben, de össze-összeugrottak a bolsevikokkal. Ez az állapot pedig 1921-ig tartott. 1919 és 1921 között a vörösek kozáktalanító politikát hajtottak végre, ez mind gyilkosságok, mind kitelepítéseket is magába takart. Mint azt ugye már korábban említettem, azért a doni kozákok itt Donbasz térségében is jelen voltak, például a okáért Luhanszkban mai napig áll egy a doni kozákok emlékére állított emlékmű, és a 30-as években jött ugyebár az éhínség, a holodomor, amiről majd még bővebben is természetesen lesz szó, hiszen az az ukránok és az oroszok között egy igencsak mély törésvonalat jelent, és természetesen a 30-as évektől kezdve egy kőkemény sztálini oroszosító politika.
A második világháború sem kímélte Donyeck térségét. Hitler számára értelemszerűen fontos volt a térség, mind az ipari, mind a mezőgazdaságai adottságai miatt. Nem a legbékésebb uralmat gyakorolta e területen, maradjunk annyiban, megsínlették mind a zsidók, mind pedig a bányászok, munkások is. Majd aztán 1943. augusztusában a Szovjetunió Donbassi offenzívája visszaveszi ezt a térséget. A németek a felperzselt föld taktikáját alkalmazták, a Szovjetunió pedig a minden áron foglaljuk el e térséget taktikát, tehát nem nagyon számított, hogy azok a katyúsa rakéták éppen tömegével ölnek meg civileket. Az volt a lényeg, hogy a németeket elpusztítsák, és mind a német, mind a szovjet döntéseknek köszönhetően a Donbassi régióból jó nagy romhalmaz maradt, amihez értelemszerűen emberek kellettek pótolni, ugyebár mind a halottakat is, de maga az újjáépítéshez is, és ekkor jött a térségbe egy újabb orosz hullám. Ez volt az a vérzivataros évszázad, ahol az ukrán és orosz ellentét az kialakult, az létrejött, és hát ma eljutottunk odáig, hogy pessimistább szemmel nézve kibékíthetetlenné vált a kettejük viszonya. Tehát ez a donbassi iparosodó régió ebben az évszázadban is folyamatosan oroszosodott. Oka volt ennek az, hogy az ukránok ellen Sztálin konkrétan egy népirtásként értelmezhető éhínséget idézett elő, és a 20. században időközönként folyamatosan egyre nagyobb és nagyobb lett a szakadék a két nép között. A Sztálin halála utáni Szovjetunióban inkább egy ilyen az oktatás ügyön keresztül történő oroszosodás folyt. Ugye milyen érdekes, hogy most pedig ugye inkább ukránosítás folyik Ukrajna területén, tehát az a legnagyobb probléma, hogy nem tanultak a történelemből. Hogyha Ukrajna oroszosítása, az ukránok oroszosítása nem jött be, nem működött, csak konfliktushoz vezetett, akkor értelemszerűen az ukrajnai oroszok ukránosítása is ugyanezt a konfliktust, ugyanilyen következményekkel fog járni. Viszont a Szovjetunió ugyebár darabokra hull. 1991-ben tartottak egy népszavazást Ukrajnában a függetlenség kérdéséről. Az ukránok, ezért történelmi okoknál kifolyólag, az ukrán függetlenség mellett döntöttek. Na de hogy döntött a Donbassi régió? Ugye itt már az 1991. augusztus 24-i függetlenség kikiáltása után vagyunk, de még a Szovjetunió felbomlása előtt 1991. december 1-én tartották meg ezt a függetlenségi népszavazást lényegében. És Donyeckben és Luhanskban is a 83%-a a választóknak igennel szavazott az elszakadás mellett. Azonban azt is fontos megjegyezni, hogy a választó polgároknak egy jó nagy része nem ment el szavazni, tehát hogyha az összes választó polgárra vetítjük ezt rá, akkor Donyecknek a 64%-a, Luhansknak pedig a 68%-a szavazott úgy, hogy igen, legyen független Ukrajna, és ebben ugyebár velük tartottak. Fontos azonban azt is megjegyeznem, és ezt majd térképen látni fogjátok, hogy a Krím és Szevasztopol után ez a két régió, tehát Donyeck és Luhansk volt az, ahol a legtöbben szavaztak nemmel erre a népszavazásra, utána 11 és 10%-kal jön egyébként a mai Odessa, és a mai Kharkov városát is magába foglaló régió. És itt is megfigyelhető természetesen az, hogy minél nyugatabbra megyünk, annál inkább támogatták ezt a függetlenségi népszavazást. Miért szavaztak azonban az akkor Szovjetuniótól való elszakadás mellett a kelet-ukrajnai oroszok is? Itt szintén az iparosodásba kell keresnünk a választ. A kelet-ukrajnai régiót ugyanis a Szovjetunió vezetése, tehát a moszkvai vezetés a donbassi emberek szerint is kizsákmányolta. Tehát úgy érezte ez a régió, hogy amit ők megtermelnek, az nem az ő fejlesztésükre, azt nem abba a régióba fekteti be a kommunista vezetés, és részben ezért gondolták úgy, hogy ha Ukrajna része lesznek, ez majd megváltozik. No igen ám, csak Moszkvát felváltotta Kijev. És itt a 90-es években rengeteg bányászsztrájk, munkászsztrájk történt ebben a térségben, és ők igenis úgy gondolták, hogy a moszkvai kizsákmányolást azt a kijevi váltotta fel, és hogy ezzel a régióval bizony Ukrajna nem foglalkozik. Ukrajnában egyébként a 90-es években amúgy se volt egyszerű a gazdasági helyzet. Ennek a régiónak a gazdasága meg aztán pláne hanyatlott, 93-ra az ipari termelés szinte teljesen összeomlott. Az átlagbér 3 év alatt a 80%-kal csökkent, tehát igencsak nagy gazdasági válság volt, ami
itt Donbaszt érintette az egyik legjobban. Értelemszerűen a következménye óriási sztrájk hullám lett, amit az előbb ugye említettem, és tulajdonképpen Donbass és Ukrajna további része között már ekkor megtörtént a szakadás, itt még ugye ennek gazdasági, szociális okai voltak. 94-ben, mikor Ukrajnának, a független Ukrajnának az első parlamenti választása volt, tulajdonképpen a Donyeck és Luhanszki területen egy véleménynyilvánító népszavazást rendeztek. Most itt a kérdések között például olyanok szerepeltek, mint hogy az oroszt Ukrajna egyik hivatalos nyelvévé-e kellene tenni, hogy legyen-e az orosz közigazgatási nyelv ezen a két területen, hogy Ukrajna alakuljon-e egyfajta föderációvá, és hogy szorosabb kapcsolatokra van-e szükség a független államok közösségével. Tehát ezeknek a kérdéseknek egy nagy része ugyebár némileg előrevetített egyfajta autonómiát a donbassi régiónak, viszont ami ugye mindenek előtt fontos, hogy Donbass egyfajta sajátos közigazgatását akarták ezzel elérni, és noha a donbassiak túlnyomó többsége ezen kérdésekre igennel szavazott, ezekből nem lett semmi. Ellenben az ukrán kormány azért észrevette, hogy baj van, úgyhogy mind gazdasági, elsősorban ugye a bányászoknak, munkásoknak, tehát gazdasági engedményeket adtak, és ez az autonómiai, esetlegesen függetlenségi törekvés Donbass részéről alább hagyott. A sztrájkok is lecsillapodtak, egyre kevesebb lett, egyre kisebb létszámú. Azonban jött egy újabb törésvonal, ugyanis a donbassi bányáknak, a nehéziparnak sok üzemét bezárják. És ez a régió gazdasági szemmel nézve még az addigitól is látványosan romlott. Leonid Kucsma elnöksége alatt, itt a 90-es évek második feléről, 2000-es évek első éveiről beszélünk. Nos, az ő elnöksége alatt Ukrajnában gazdasági segélynyújtás történt Donbass felé, hogy magyarul a nehézipar leépítése előtti időre felzárkózzon Donbass régiója. Ez megtörtént ebben az időben, de hát ugye gondolhatjuk, ugye, hogyha az Ukrajna fejlesztésére szánt pénzek arra mennek el, hogy a donbassi régiót kicsit sarkosítva, de életbe tartsák, akkor az bizony nagyon sok ukránnak nem fog tetszeni. Hiszen a történet ott meg már az, hogy ezek az ukránok, mondjuk egy nyugat-ukrajnai ukrán, hát úgy érzi, hogy ő azért dolgozik, hogy ez a keleti régió az úgy legyen. Nyilvánvalóan normális esetben nem gondolkodnak így az emberek. Normális esetben, ahol megvan a valódi egységes ország öntudat, ott ezt úgy gondolják, hogy igen, segítenünk kell azoknak az ország keleti részén lévő testvéreinknek, mert mi látványosan jobban élünk, ők meg látványosan rosszabbul. Valószínűleg így lett volna, csak hogy ettől jóval nagyobb szakadék választotta el Donbasst Ukrajna többi részétől. Felolvasnék pár kifejezést, amik a donbassiakról terjedtek el az ukránok körében. Kötekedő kultúrájú, szovjet pöcegödör, maradi. Donbass az 5. hadoszlop, tehát Donbasst tartották annak a régiónak, ami szabotálja Ukrajna működését egy másik ország érdekében vagy szolgálatában, és hát itt ugye nyilvánvalóan Oroszországra gondolunk, és értelemszerűen ismételten felszakadt az az ellentét, ami a kelet-ukrajnai oroszokat távolabb helyezi az ukránoktól. De hát politikai okok is vannak, hiszen 2000-es években kezdődött meg főleg Ukrajnában egy óriási nagy hullám. Persze a 90-es években is megvolt, aztán pedig utána 2010-es években Janukovics alatt lett egy óriási nagy, hát főleg ugye a Janukovics ellenes erők körében egy nagyon erős kommunizmus ellenesség, és hát a névai Szovjetunió emlékezetét is ekkortájt kezdték el erőteljesebben kritizálni az ukránok. És ez is egy nagy törésvonal, ugyanis ameddig Ukrajna ukránabb részein, főleg Nyugat-Ukrajnában Lenin szobrokat döntöttek le, addig Donbassban rengeteg maradt még a kommunistákról elnevezett városok és falvak száma, és hát ott azért sokkal erősebben megmaradt a Szovjetunió nosztalgiája, amiről ugyebár beszéltünk a kelet-ukrajnai háborúval kapcsolatban is. Ami nekünk ebből lényeg, hogy már a 2000-es években is bőven tapasztalható volt az, hogy nem csak gazdasági okok miatt van szakadék kelet és nyugat között Ukrajnában, hanem akár nyelvi, nemzetiségi, identitásügyi, politikai, tehát rengeteg mindenben. És hát ugye Kucsma elnök ideje alatt is segítségnyújtás után tulajdonképpen az ő elnöksége vége felé kezdődött meg. A Kelet-Ukrajnában egy politikai elit, igazán oligarchák, oroszbarát oligarchák kezében összpontosulni a hatalom. Ebből persze óriási korrupció született, de érdemes azt megjegyezni, hogy ez a politikai elit, ez az úgynevezett donbassi klán, ez az előnyére tudta kovácsolni ezt. Ugyanis a donbassi klánhoz tartozik az a Janukovics elnök is, aki ugyebár 2010-es években oroszbarát politikát kezdett el folytatni, nagy bázisra tett szert egyébként itt Kelet-Ukrajnában, nagy támogatói bázist.
És ugye ő volt az, akit a már említett Majdan téri történet következtében elűztek Ukrajna éléről, és őt váltotta Poroshenko. Hallhattátok tehát azt, hogy Donbass régiója Ukrajnán belül hogyan vált fokozatosan egyre idegenebbé Ukrajnától. Csak Donbasszal azonban értelemszerűen nem lehet magyarázni az ukrán-orosz ellentétet. Tehát orosz és ukrán szélső jobboldaliak harcoltak közösen egy közös ellenséggel szemben. Ezen kívül van egy harmadik klik, a már korábban említett banderisták, van egy sokkal prioribb történet, az pedig a Holodomor. Ezt a kis monológot pedig minden egyes ezzel a témával kapcsolatos videómba be fogom illeszteni így a videó végére. Segítsünk a kárpátaljai magyar testvéreinken, úgy gondolom, hogy segítenünk is kell. Ezek a kárpátaljai magyar testvéreink mind a Trianon utáni csehszlovák, mind a szovjet, mind pedig az ukrán hatalom alatt megmaradtak magyarnak, büszkén magyarnak. Az, hogy ők magyarok maradtak, kiálltak a magyar identitás, a magyar nemzeti öntudat mellett, azt nekünk most honorálnunk kell, és meg kell hálálnunk, és segítenünk kell nekik ezekben a vészterhes időkben. Több mozgalom, több szervezet is csinál ilyesfajta gyűjtést, viszont akár falubeli önkormányzatoknál is tudtok érdeklődni ezzel kapcsolatban. Az én falum önkormányzata is példának okai gyűjtésbe kezdett, elsősorban tartós élelmiszert gyűjtenek, tehát érdeklődjetek az önkormányzatotoknál is, de hogyha esetleg egy szervezet, egy mozgalom sokkal közelebb van, vagy kézenfekvőbb, akkor velük is vegyétek fel a kapcsolatot, segítenünk kell most ezeknek az embereknek. Én is így tettem, ahogy rengetegen ebben az országban így teszünk. Kövessétek ti is ezt a példát, háláljuk meg ezeknek az embereknek, hogy magyarok maradtak, és éppen persze amennyire tudtok, de kötelességünk is segíteni nekik. Bajban vannak, és nem ok nélkül hozzánk jöttek segítségért.